ez a baj, hogy ez a pénztárgép szalagokban, meg ezen nincs mit csinálni. Aha. Most ezt vagy elhiszi az ügyfél, hogy ilyen volt, vagy nem, érted? Most ez már átvettem másik dolgozó. Aha. És akkor hol van itt, ez? ahol a fólia van, ott van egy komolyabb gázgéza. A föntiekről megint a másik gázás, ami arról meg csináltam egy fotót is, meg videót is. Hol vannak? Már melyik föntről? A másik, ami van ott hátul. Nézzük már meg azt is, légy szíves. Persze, megnézzük. Menjünk, na menjünk. És itt vannak az ázott dobozok, mind ami a félre van akkor. Az úgy ázott. Effektíve dokument van részesen. Vigyázz. Nem baj, nem érdekes. Leszakadt a izédet? Nem gond. Egyik anyósom miatt, most meg ez más munkahely miatt. Ez így jó, most már egyik helyen sincs. Ezt már letépkedtem a tetejét. Szép. És akkor itt hol van? Ez is még csukóvíz. Ott hátul is, amit félreraktam dobozokat, azok nincs csukóvíz. Most, hogy ide lettek a izék a folyók, így most már nem olyan vészes. De eddig itt verődött. De hát hallod, még mindig csöpög a víz. Hát igen. Pedig már nem esik az eső alapvetően. De még eshet. Figyelj csak, hoztam még fóliát nektek.